Kedves nézőm, Szíves Imre Budapestről okleveles kertészmérnök, de történésznek készült, és ma is történelmünk kutatója. Köszönöm műsoromat méltató levelét, amelyben múltunkat is elemzi, jövőnket keresve. Van, amiben egyetértünk, van, amiben nem. Valóban nekem sincsenek illúzióim, elvégre a világot még a legjobb akarat ellenére is érdekek kormányozzák. Ahogyan a pokolba vezető út is jó szándékkal van kikövezve. Nekünk magyaroknak, de másoknak is ez a mostani világrend nagyon nagy kárt okoz. Nem csak gazdasági, de erkölcsi és lelki értelemben is. Sőt, a gazdasági válságnál rosszabb a szellemi sötétség, az erkölcsi fertő, amibe taszították a magyarságot. Hogy vakon, megbolondítva, elkábítva rabszolgává tegyék a saját földjén. Ha az ember látja, hogy van értelme az áldozatnak, a lemondásnak, sok mindent képes elviselni, megfeledkezik anyagi gondjairól, hétköznapi bajairól. De ha csak folyton rosszabb a helyzete, nem láthat jövőt, mert elsötétítik előtte, megfosztják reményeitől, ugyan mibe kapaszkodhat? Van azért mibe: hit, hon, család és nemzet. Mindenki látja, tudja, legalábbis érzi, sejti, hogy ez a világ így nem jó. Ez a világrend haldoklik, utolsókat rúgja, sajnos belénk. Agóniája még sokáig elhúzódhat, és annál több áldozatot szed. Közben új világ körvonalazódik, amelyben nekünk meg kell találnunk a helyünket időben, hogy ne süllyedjünk el a mostanival egy szövetségben. Holott ebből a szövetségből mi semmilyen hasznot nem húztunk, leszámítva, hogy szabadon halhatunk éhen, szabadon rakhatnak ki lakásunkból, szabadon fagyhatunk meg utcán vagy saját házunkban, és határok nélkül utazhatunk tengerre, síparadicsomba, már aki utazhat. A magyarság eddigi történelme folyamán még bármilyen szövetségbe került is, bármely birodalom részévé vált is, önként vagy kényszerből, az a szövetség és birodalom előbb-utóbb megbukott. Nincs már tatár, török, Habsburg, német harmadik, szovjet birodalom, nincs KGST, Varsói Szerződés. E mostani euróatlanti, euróantanti integráció hosszú fennmaradására, az Európai Unió, a NATO öröklétére sem vennék mérget. Mert a két szervezet valójában az Amerikai Egyesült Államok függvénye csupán, gazdasági, politikai és katonai érdekeinek puszta kiszolgálójává fokozódott le. Azt vesszük be, akit Washington mond, és azt nem, akit nem javasol. Pedig hát a római birodalom korának legfélelmetesebbje is elbukott. Miért tartana örökké az USA világuralma? Rómából Berlusconi dígó nagyvonalúsággal azt ajánlja, hogy vegyük fel az Európai Unióba Izraelt. Vegyük. Az unió helyzetén ez már nem oszt vagy szoroz. Csak hát muszáj nekünk, magyaroknak mindig elsüllyednünk ellenségeinkkel. Európa cserben hagyott minket a tatárral szemben, aztán a török időkben. Mi a végén összefogtunk a törökkel, Erdély, Tököli, és velük együtt veszett el ismét a függetlenségünk. Pedig senki annyit nem háborúzott a török ellen, mint mi. És senki annyit nem háborúzott a Habsburgok ellen, mint mi. És a végén kiegyeztünk, Ausztria-Magyarország lettünk. A Habsburg belevitte az első világháborúba, bár Tisza István miniszterelnökünk ellenezte. Mi buktunk el, mi vesztettük el országunk és népünk kétharmadát. Még Ausztria is kapott a mi nyugati őrvidékünkből. És a háború után persze baloldali terroristák Tisza Istvánt ölték meg. Amint hogy szerb terrorista ölte meg a trónörökös párt Szarajevóban. És a terrormerénylet robbantotta ki az első világháborút. Az Antant, az akkori euróatlanti integráció természetesen a terroristák pártját fogta. Mert vannak ugyebár jó terroristák és rossz terroristák. Jó terroristák, akik Antant érdekeket szolgálnak, és rossz terroristák, akik nem. Muszáj megvárnunk a következő süllyesztőt, kedves nézőim. Nekünk magyaroknak valóban mindig annyira hiányzik Mohács, a pusztulás, hogy végre erőre kapjunk. De milyen áldozatok árán?